Szia, én Tibi vagyok, ez pedig a RetroTech műhely. Ebben a videóban ismét egy távirányító javításáé a főszerep. Pár éve kaptam egy kisméretű Normande márkájú képcsöves tévékészüléket, melyet már láthattatok működés közben a Spectrum Plus-ról szóló videómban. Szerencsére a kis tévével semmi gond, gyönyörű képe van, ellenben a távirányítója nem az igazi. Ahogy látjátok, két gyorskötözővel van összeszorítva az alsó és a felső része, ez előre vetíti, hogy a műanyag kapcsok már szét lehetnek törve benne. Ezzel is megpróbálok majd kezdeni valamit, de egyelőre egy alapos tisztítást szeretnék végrehajtani, illetve az érintkező felületeket szeretném felújítani. Az, hogy egy apró feszítés hatására egyből szétjött a távirányító burkolata, szintén a kapcsok tönkremenetét vetíti előre. Mint látható, már volt javítva belülről az érintkező sor, a valószínűleg alufólia darabkák a gumipugácsákon jelzik ezt. Először ezektől megszabadulok. Ezek vagy nem voltak beragasztva, vagy a ragasztás már elengedett, mert könnyen lejöttek. Az új vezetőréteg felragasztása előtt jöhet egy jó alapos tisztítás kívülről és belülről egyaránt. Mivel az elemekkel érintkező fémfelülete oxidált volt, ezért némi csiszolásnak vetettem alá. Ugyanezt elvégeztem az elemek másik végén található, az elemeket sorba kötő összekötővel is. Itt már elkészült a burkolat tisztítása is, ami bármennyire is alapos volt, sajnos nem lett tökéletes, de erre még visszatérek. Visszakerül a helyére az elemeket sorbakötő és az imént megcsiszolt fémalkatrész. A gumipogácsákra öntapadó érintkező matricákat fogok használni. Ezek a Temuról lettek vásárolva, és a Denon erősítőnél beváltak, azóta is remekül működik az a távirányító. Mivel a matricák mérete nagyobb, mint amire a pogácsákhoz szükség van, így ezt kicsit méretre kellett igazítani. A matricák jól tapadnak, a hordozó műanyag felületről sem volt egyszerű leválasztani őket. A felragasztással sem volt gond, egy apró nyomás a matricára, és már rá is ragadt a gumipogácsára.
A felragasztási művelet kevesebb időt vett igénybe, mint a matricát leválasztani a hordozó műanyaglapról. Sajnos bármennyire is próbáltam a tisztítás során minden kosztól megszabadulni, a billentyű kivágásainak peremeiben egy makacs réteg ott maradt. Némi próbálkozás után arra jutottam, hogy ezt a legkönnyebben az akuscsiszolóval és egy vékony fémszerszámmal tudom úgy leszedni, hogy magát a burkolatot nem nagyon sértem meg. Miután a burkolatot megtisztítottam a lecsiszolt makacskosztól, a távirányító készen állt az összeszerelésre. Visszahelyeztem hát a guminyomó gombrészt, majd a nyomtatott áramkör is a helyére került. Egy gyors teszt, hogy az alkotórészek megfelelően a helyükre kerültek-e. Az összeszerelés utolsó fázisa a műanyag kapcsok állapotának felmérése volt. Ami kiderült, hogy az egyik oldalon a műanyag reteszek nem sérültek, ellenben a másik oldalon azok a kis pöckök, amik ezekbe illeszkedve tartották volna egyben a burkolatot, egy kivételével mind le voltak törve. Ezek kb. 2 mm hosszú kis pöckök voltak, amik kiálltak a műanyag felületből. Úgy néztem, hogy ha egy apró fémdrótot levágok, és melegítéssel a műanyagba olvasztom, az pont elég lehet ahhoz, hogy a reteszbe illeszkedjenek, és a burkolat egyben maradjon. Így hát ezt tettem, és a letört pöckök helyére egy-egy apró drótdarabot olvasztottam a műanyagba, hogy a drótdarabból akkora rész álljon ki, mint amekkora maga a műanyag pöcök volt. Miután ezzel végeztem, következhetett a burkolat másik részének visszapattintása és az elmélet gyakorlati próbája. Ahogy azt hallani is lehetett, egy helyet több kattanás is jelezte, hogy az elmélet működött a gyakorlatban is. Bár nem durván, de kicsit megmozgattam a burkolatot, hogy nem esik rögtön szét, de szerencsére egyben maradt. Jöhettek vissza az elemek, és kezdődhetett a tesztelés. A tesztelés során minden egyes gombot végigpróbáltam, hogy megfelelően működnek-e, és a tévé reagál-e rájuk. Szerencsére teljes a siker. Én megköszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Én ezzel köszöntöm a 2026-os esztendőt, ami remélem még nagyon sok változatos videót hoz.